A 18. század második felében a székelyföldet elhagyó, majd az észak-moldvai Bukovinával letelepedő közösség megőrizte egykori viséletének jellegzetességei. A közben eltelt két évszázad azonban a ruhákon is nyomot hagyott. Ahogy az élet minden területén, úgy az öltözködésben is hatottak egymásra a különböző falvakban élő népek. 1945-ben a Dunántúra településkor még minden korosztály népviseletben járt, habár a bácskai három esztendő hatása érződött az új ruhadarabok átvételében is. Ekkor jelentek meg a korábban egyszínű fejtővel készített szedettingek piros-fehér-zöld változatai. A mai népviseletekben is megjelenik a különböző bukovinai falvak mintavilága, mely az értőt számos információval látja a viselőjéről, lakhelyétől a koráig. A következőkben megmutatunk néhány jellegzetességet a hagyományos bukovinai székelyviseletből. Nagyjából minden faluban ugyanúgy nézett ki, de azért eltérések vannak. Ugye most szeretnénk bemutatni a bukovinai székelyeknek a népviseletét. A női viselet föntről lefele a fejkendő. Itt nem látszik, de a fejkendő alatt, amit egyébként kicsi ruvának hívunk, van egy főkötő. A főkötő ez fekete színű, piros rózsamintás hímzéssel és 4-5 cm-es csipke szegéllyel, ami nem lóghat ki semmiféleképpen a kendő alól. Ez egy ünnepi viselet, és azt a célt szolgálja, hogy tulajdonképpen a hajat, a kondyot összefogja. A kendő, vagyis a kicsi ruva színe jelképezhet többféle dolgot is, például a viselőjének a korát. Ez nagyjából a településeken ugyanazokat a színeket használtak, ebben nem tudok eltérést mondani. A szedett ingben viszont vannak eltérések, hogy a szedett ingnek a hímzése, vagy a széli lépő behányása, ez jelképezheti azt, hogy milyen faluból származik a viselője. A szedés, a hímzésnek a színe ugye jelképezte azt is, hogy milyen korú, ahol aki viseli. A fiataloknál ugye ez vörös, vagy úgy mondták, hogy veres színben készült, és minél idősebb volt az asszony, ez a szín annál sötétebbé vált. A múlt században, a két világháború között pedig akkor jött divatba a zöld, piros és a fehér hímzés. Például Bácskában, amikor bekerültek a bukovinai székelyek, az asszonyok ott egyből piros-fehér-zöld hímzést kezdtek használni. A teljesen idős asszonyoknál pedig ez a hímzés teljesen kivilágosodott, fehér színűvé vált, sőt a temetésen is fehér színű hímzéssel ellátott ingben öltöztették föl az elhunytat. Az ingek fölött hordták az asszonyok a lájbit, ami egész vagy fél lájbi lehetett. Ami rajtam található lájbi, ez már szintén múlt századé, tehát az 1930-as években kezdték ezt a fényes flitterest megoldást alkalmazni. Egyébként pedig ez a szolidabb, fekete bársony szallaggal hímzett lájbi volt a jellemző. Az asszonyoknál a szoknyát, azt rokolyának hívjuk, melyet elől egy karinca, egy kötény takar. Ez, amit most jelenleg látunk, ez az anikói egy koronás ünnepi viselet, tevesző rokolya, a Kati néni pedig egy miesnapi, egy hétköznapi viselet. Az ünnepi viseletet ráncba szedték, a hétköznapi viseletet pedig csak összeráncolták, de nem vasalták élére, tehát ezt használták munkába a hétköznapokon. A bukovinai székely asszonyoknak a ruhája, az tulajdonképpen a csizma tetejétől egy-két centiméterre volt rövidebb. Tehát ezek a hosszúságok már múlt századi divat szerint készült szoknyák. A kislány viselete annyiban tért el egy felnőtt viselettől, hogy tulajdonképpen színébe. Tehát a gyerekeknek a viselete megegyezett szabásában a felnőttekével, viszont színe világosabb volt. Tulajdonképpen ez a világos zöld, világos rózsaszín, világos kék, alapon apró virágmintás, pöttyös, kockás és többnyire forhantos, csak a gazdagabb családok engedhették meg maguknak azt, hogy ráncolt szoknyát varassanak a gyerekeknek.
A Frédfi viselet fontos eleme volt a kalap, melyen a fekete szalagnak különleges funkciója is volt. A kalap jellegzetessége, hogy körbe van tekerve egy fekete pánttal, amely azt a célt is szolgálja, hogy például ezt ezáltal tudták díszíteni, hogy oda beletűztek árvalányhajat, vagy pávatollat, vagy rózsabingos bokrétát. Ez a rózsabingos bokréta azért érdekes, mert a leányok így választhatták ki a szeretőjüket, vagyis azt a funkciót szolgálta, hogy bemutassák, bévallják a falu közösség előtt, hogy ők azt a fiút szeretik. És ezt általában bálok alkalmával tették meg, úgyhogy tánc közben ellopták a fiúnak a kalapját, s rejatűzték a rózsabingos bokrétát, és a fiú elfogadta a leányt, akkor tartotta büszkén magán, viszont ha nem, akkor visszalopta a kalapját, és így ezáltal nagy szégyenben maradt a leány. Tehát nagyon meg kellett gondolja, hogy kinek lopja el a kalapját. Az eredeti régi bukovinai viseletben a férfi ing is ugyanolyan szeretett ing volt, mint a nő. Ez már egy újabb divatot követ, egy táblás ing. Rajta a lájbi, illetve a posztonadrág vagy harisnya, mi úgy mondjuk, hogy harisnya, melyen fekete hímzés található, illetve a kemény szárú fekete csizma. Az 1940-es, 50-es években már csak az ünnepnapokon és a templomban hordták a viseletet. Mindezt a folyamatot siettették a bántó megjegyzések és az itt élő népek kirekesztő magatartása, és nem utolsó sorban az anyagi szükség, mely általános volt. Ugye 1945-ben telepettek az én dédszüleim Izménybe. Ők még hordták a népviseletet, de ugye elkezdődött egy folyamat, hogy szerettek volna az ott lévő közösséghez alkalmazkodni, ezért ez a ruházatukon is meglátszott, hogy kezdték átalakítani. Például abban, hogy akkor lettek kicsit rövidebbek a szoknyák, előfordult, hogy éppen csak tért fölé ért, hogy már nem hordtak karincát, hanem egybevarták. Hát úgymond úgy próbáltak divatozni, vagy beilleszkedni a közösségbe azzal, hogy a ruházatuk is illeszkedjen az ott lévő csoporthoz. Így a korábban féltve őrzött nagy értéket képviselő rokonyákat elrontották, kibontották vagy átalakították, hogy egyszerűbb a divat szerinti ruhákat várjanak belőle.